Nyomjam el és beöntöd egyből? Egyből be lehet önteni? Akkor nem szokott egy méter hátul jövök. Akkor nagyon süllyed. Még kimegyek a légkövibe. Hát egy kicsit... Teszünk rá egy kis Mondjad, hogy hova. Láttam, tegnap még 4-kor sem voltál otthon. Mikor értél haza? Évfélre Azt néztem, mert mentem oda. Van nekik az aszfaltkeverő. Mindig ott megyek el, tudod, azt látom, hogy benne állsz vagy nem. Még nem voltam, mondom. Már ilyen 12. Vagy már így. Nem. Hallod? Előre? Hallod? Azt mondja, hogy egy picit előre kéne. Igen. Jó? Jó. Jó így.